Ez volt Vininek az egyik legmorálisabban vállalhatatlanabb cselekménye, ezzel elkövetve a tárgyasítás legnyersebb formáját. És ezzel egy olyan környezetet teremt, ahol a nők iránti alaptisztelet teljes mértékben megszűnik. Tényleg ez a mai férfiasság csúcsa. Nyilvános nőgyalázás és dehumanizálás viccként eladva. Már megmutatom, hogyan is mossa át százezrek agyát Vini és a Chaos Duo mérgező üzenete. Kérlek, maradj velem, hogyha számít a környezeted mentális egészsége és a jövőnk, a művészet és a felelősség határa. Minden egyes művészeti ágban vannak nagy portkavaró és már szinte polgárpukkasztó elvon művek. Nyilvánvalóan ebből a zene sem kivétel. Mindennek megvan az a pontja, amikor az érzelmek közvetítéséből és az önkifejezésből már átbillen egy olyan pontra, ahol nem magyarázat az, hogy én csak azoknak csinálok zenét, akik olyanok, mint én. És mondom is, hogy miért nem. Zenei ismertető és a befolyás mértéke. Vinit Magyarországon csak a Spotify-on 350 000 ember követi, amivel kis hazánkban a szakma krémjébe tartozik. 2021-ben rakta ki a legelső zenét Spotify-ra, viszont már azelőtt is producerkedett. Javítás, igazából 23 óta producerkedik. És mivel ennyien hallgatják, ehhez egy hatalmas befolyás is társul. A nők dehumanizálása és a társadalmi visszalépés. Egy olyan társadalmi vákumot hozott létre, ahol a tiszteletlenség, trágárkodás, káros életmód és a nők megbélyegzése követendő példa. Az állandóan szexuális élményeiről beszámoló Vini a kurvázással, illetve más dehumanizáló kifejezésekkel a fiatalabb generációban normalizálja mindezt. Kurva vagy, baby, that's what's up. Spritz nem mű, cigan az igazi. Mikor liter számra fröcsköl, tiszta ipari. Látva van a szája, geci csorog le a torkán. Melléd löbök kap a tejed, puncid lesz a tortám. 3 milli ába, indulhat a botrány. Megbaszom a picsátok, mint az országot Orbán. Nem kell a papás, mamás, hadd szóljon a baszás, nyalás. Csináljuk itt is, ott is, ezzel azzal basszuk ma szét a lakást. A beaten szex, elek az exemmel. És ezzel egy olyan környezetet teremt, ahol a nők iránti alaptisztelet teljes mértékben megszűnik. Amint ezek a gyerekek felnőnek, a visszatérés a 19. században teljes mértékben megtörténhet. Visszatérhetünk abba a korba, amikor a napóleoni törvénykönyv magában rögzítette azt, hogy a nőknek engedelmeskedniük kell a férfi felé, és a férj nélkül teljes mértékben értéktelenek és haszontalanok. A tier list és a Chaos Duo felelőssége. Felidézném azt a napot, amikor különböző nőket rakott ranglistába Vini a Chaos Duo streamjében. Ez volt Vininek az egyik legmorálisabban vállalhatatlanabb cselekménye. Amikor több nőt egy ranglistába sorolt és undorító fokozatnevekkel ellátott helyekre rakta őket, ezzel elkövetve a tárgyasítás legnyersebb formáját. Ezzel Vini azt az üzenetet adta át, hogy a nők csak pusztán fogyasztási cikkek, akiket egy skálán sorba lehet és sorba is kell rakni. Akár mint egy árucikket. Őszintén visszasírom a két okos idejét, mivel a Chaos Duo hatalmas platformot adott Vini mérgező üzenetének rengeteg fiatal felé. Ez nem kollaboráció volt, hanem a felelősségvállalás teljes csődje. Aha, hogy fel is csatolhatja és meg is baszhatja a picsámat. Kevin, a számba is köped, megbaszhat, kikötözhet, megkurhat, bármit csinálhat velem, geci. Az üzenet terjedése. Ha nem hiszel nekem, hogy mennyire könnyen terjed Vini dehumanizáló üzenete, akkor elég megnézned bármilyen hozzáköthető videóban a komment szekciót. A rajongók csináltak egy képet Viniről az Abszolút Cinema mintájára. A kép közepén csak egy felirat van. Abszolút Rodalinda. Bármilyen videót megnézel, amiben pusztán csak a neve szerepel, látni fogod, hogy rengeteg gyerek kommenteli be azt a képet. De várjunk csak, mit is jelent a Rodalinda szó? Amellett, hogy Vini egyik zenéjének a címe. A magyar közéletben a Rodalinda szót a prostituáltakra használják. És a legveszélyesebb ebben az, hogy a gyerekek csak viccként elküldik ezt mindenhova. És azzal, hogy ezt a képet terjesztik, a saját agyukat mossák át, hogy a nők gyalázása és sportba tiprása csak egy vicces kép. A nézettség és a profit ára. Vini és vele együtt a Chaos Duo tisztában van azzal, hogy a botrány az megtekintés szül, a megtekintés pedig pénzt. Ebben az üzleti modellben minél polgárpukkasztóbb és vállalhatatlanabb egy dolog, annál több kommentet fog hozni. És köztudott tény, hogy a kommentek nagyon elősegítik az algoritmus működését. Nem tudom vágni, de mi ez? Vininek? Milyen nemi betegsége van? Van? Milyen nemi betegsége van? Hát nem tudom, bazd, nem bírom már számolni annyira amúgy. De hála az ének semmilyen nincs, bazd meg. De kéne valami, nektek van valami kölcsönbe. Utána levitt, és utána meg emlékszel, hogy fiatal hülye gyerek voltam úgy, és mondta, húgyozzak bele a izébe, a hotyák. Kiszálltam bele, húgyoztam, és odajött, tesztet, és még nézte is a faszomat, és van a, so small, yeah? Még viccelődtem vele. Tudod, úgy voltam vele, csak nincs tré. Minél több komment van, annál jobban pörgeti az algoritmus, és minél jobban megy az algoritmus, annál több pénz van. Számukra a gyerekek jövőképe, és az, hogy tekintenek a társadalomra, csak egy statisztika. Viszont itt az a kérdés, hogy megéri-e ennyire eltorzítani a gyerekek gondolkodásmódját pusztán számokért. Body shaming.
A body shaming, magyarul a testszégyenítés sem marad el a zenéiből. Idézem, elhízott, ahelyett, hogy sportolna. Egy rendkívül összetett pszichológiai és fizikai kérdés redukál le egy primitív megbélyegzésre. Ezzel nem motivál, hanem csak szégyenérzetet kelt. Tínédzserkorunkban vagyunk a legsebezhetőbbek a testképünkkel kapcsolatosan, és egy hozzá hasonló befolyásos figura, akire több ezren felnéznek, ezzel pontosan tisztában van. Azzal, hogy normalizálja a bullyingot a testsúlya kapcsolatosan, vagy csak szimplán a bullyingot, a fiatal köröket olyan szinten tudja reformálni, hogy annak a hatása szavakkal leírhatatlan. Elvégre a gyerekekben felmerülhet az a kérdés, hogyha az én kedvenc előadóm, aki ráadásul egy felnőtt, ezt mondta, akkor én miért ne tehetném? És higgyétek el, hogy első kézből tudom, hogy a gyerekek ennyire befolyásolhatóak, és mindig felnéznek valakire, és annak a példáját szeretnék követni. Viszont mielőtt a következő ponthoz érünk, nézzük meg, hogy mi is van a kezünkben. Beszéltünk arról, hogy normalizálja a gyűlöletet a művészperzona mögé bújva. Mindenek megvan az a pontja, amikor az érzelmek közvetítéséből és az önkifejezésből már átbillen egy olyan pontra, ahol nem magyarázat az, hogy én csak azoknak csinálok zenét, akik olyanok, mint én. Beszéltünk arról, hogy válik a nők gyűlölete a 19. századhoz hasonlóan elfogadottá. Egy olyan társadalmi vákumot hozott létre, ahol a tiszteletlenség, trágárkodás, a káros életmód és a nők megbélyegzése követendő példa. Az állandóan szexuális élményeiről beszámoló Vinny a kurvázással, illetve más dehumanizáló kifejezésekkel a fiatalabb generációban normalizálja mindezt. Beszéltünk arról, hogy a zenében hallható body shaming nem egy motivációs eszköz, hanem puszta gyalázás. Egy rendkívül összetett pszichológiai és fizikai kérdés redukál le egy primitív megbélyegzésre. Ezzel nem motivál, hanem csak szégyenérzetet kelt. És elvilágítottunk a Chaos Duo kapuőr szintű felelősségére ennek az üzenetnek a terjesztésében. Számukra a gyerekek jövőképe és az, hogy tekintenek a társadalomra, csak egy statisztika. Viszont itt az a kérdés, hogy megéri-e ennyire eltorzítani a gyerekek gondolkodásmódját pusztán számokért. Paraszociális kapcsolat, a hamis barát. Vinny a Chaos Duo streamében olyan közvetlenséggel mondott neked élettani tanácsokat, mint hogyha a te barátod lenne. Nem számít, hogy mennyire vagy balfasz, mennyire vagy lúzer, mi vagy, szörnyeteg, faszopó, tök mindegy. A lényeg, hogy bízz magadba, verd ki naponta 2-szer a faszodat. Nézz a tükörbe, hívd fel anyut, aput, mondd el nekik a bajokat. Utána álljad a kibaszott mikrofonhoz, verd ki még egyszer a faszod. És utána vedd fel azt a kibaszott szarszöveget, amit megírtál, mert lehet bejön. Lásd engem, csók! Magányos vagy bizonytalan fiatalok körében ez egy hamis támaszt nyújthat. Emiatt, ha valaki kritizálja Vinnyt, úgy érzik, mintha saját magukat kritizálnák. Úgy, mintha például a saját családjukat támadnád. Ez tökéletesen megakadályozza őket abban, hogy józanul lássák, hogy mi helyes és mi helytelen az ő munkásságát illetően. Az igénytelenség piaca. Nézzük meg, hogy kik is állnak a top listák tetején. Hogy lehet az, hogy egy hozzá hasonló előadó ilyen könnyedén és ilyen hamar megelőzött mindenki mást? Megelőzte azokat, akik nálad sokkal régebb óta jelen vannak a szakmában, és sokkal komolyabb üzenetet képviselnek. Persze nem ezt szeretném mondani, hogy a zenének mindig kell, hogy egy komoly üzenete legyen. Elvégre tisztában vagyok azzal, hogy sokan csak azért hallgatnak zenét, hogy a hétvégente ki tudjanak kapcsolódni. Viszont annak is megvan egy maga módja. Hogy érhet el csak Spotify-on 350 000 emberhez? A válasz nagyon egyszerű. Az interneten a gyűlölet a legolcsóbb drog. Vinny tökéletesen szolgálja ki azt az igényt, amit az emberek alkottak azzal, hogy a trash celebeket emelték nagyon magasra. Ha valaki hozzájárul ahhoz, hogy hozzá hasonló emberek legyenek a slágerlisták tetején, azzal a saját szegénységi bizonyítványát állítja elő. Nem csak Vinny a hibás, hanem az a környezet, aki ezt az ideológiát nem kiveti magából, hanem jutalmazza. Kérlek, tedd meg magadnak ezt a szívességet, hogy megkérdezed a barátaidat, osztálytársaidat, vagy akár a családodat. Szerintük tényleg helyes ez az irány? Tényleg ezt jelenti ma férfinak lenni? Vajon rendben van így beszélni a nőkről? Mielőtt lejátszod újra a zenéit, kérlek szépen nézd magadba, és gondold át, hogy kire nézel fel, és kinek az üzenetét fogadod el. Amíg ez neked csak egy poén, vagy egy zene a partithoz, addig valaki másnak a fájdalmát és a méltóságát porba tiprod vele. Ezért kérlek gondold át, hogy mit hallgat a te környezeted, hisz ez nem csak egy zene, hanem egy ideológia, amit magadba veszel. Hogyha egyetértesz az üzenetemmel, hogy szerintem ez nem helyes, akkor kérlek szépen tedd meg azt, hogy beírsz egy kommentet, és minél több emberhez eljutatod ezt a videót. Nem szükséges, csak hogyha egyetértesz velem. Én Matyi Kondiasz voltam, és Matyi Kondiasz out.